Varga Roland 100. mérkőzése a Ferencvárosban, az NB1-ben legalábbis. Nincs változás az FTC kezdőcsapatában, ugyanaz a 11 futbalista kapott most is lehetőséget Rebrovtól, mint tette azt az előző hétvégén az Újpest ellen. Tehát ott van Lanzafám, aki ugye eldöntötte a derbit, ott van Petriák, akit megkívtak az ukrán válogatottba, és ott van a három magyar válogatott játékos is, Dibusz, Lovrencsics és Varga Roland. A vendégek 3-1-re győzték le a Kisvárdát az előző fordulóban, csupán egy változás Herceg Andráséknál. Takács Tamás bekerült előre, akkor a Kisvárda ellen a fél időben jött be, 0-1-nél, viszont duplázott, ő egyenlített, és aztán a harmadik volt is ő szerezte. Egyértelmű volt, hogy akkor itt lesz a helye a kezdő csapatban. Tehát alapvetően a legfiatalabb csapat az NB1-ben manapság, a Debrecen, amely most vezetette kontrát, Varga Kevin. Varga Kevin nagy helyzetben, Varga lövi el! Kapu mellé, veszélyes helyzet a Debrecentől, egy szép kontra, és egy óriási passz Csősztől, Varga pedig begyalogolhatott, egy pici külsőt ha tesz bele, akkor talán. Varga Roland készülődik. 11. perc, Varga teker, nagy öklöz, nem merte fogni, csapódott ugyanis a labda a bal alsóba. Hogy Varga 100%-ig koncentrált, bal belsős tekeréssel csapódott ugyan, de nagy résen volt. Varga, Varga sokadik beadása, egyelőre nem a legjobbak ezek. Bódi, Takács, gól! Ez viszont már jó volt, a 20. percben Takács góljával vezet a Debrecen. Megint egy beadás, és az a Takács Tamás, aki az előző fordulóban csereként beállva két gólt lőtt a Kisvárdának, most betalál a Fradinak is. Varga Kevin beadása csak Bódinak jó, és talán a ferencvárosiak is azt hitték, hogy oda ez a támadás, de Bóditól ez egy zseniális beadás, csapódik le Takácshoz, aki megelőzi Leandrót, és közvetlen közelről megszerzi a vezetést a Debrecennek. A harmadik bajnoki gólja Takácsnak, jól döntött Herceg András, hogy a kezdőbe rakta. Szöglet, egészen hátra, Heister, azt el kell vállalni, meg is teszi! Nagy öklöz! Szépen védte Heister bombáját. Egyből jön Bőle sarokrugása. Lovrencsics ballal, levágódik, és aztán Bódi indítaná a társát. Varga Kevin került a földre, és Heister kap egy sárgalapot, akinek már volt egy, úgyhogy megfogyatkozik a Ferencváros. Óriási butaságot csinált a hazaiak bal hátvédje. A 32. percben emberelőnybe kerül a Debrecen. Lovrencsics lövése levágódik, de Bódit nézzük, óriási a meglátása. Ugye Les sem lehetett volna, hiszen saját térfeléről indult Varga Kevin, akit leránt Heister, és aztán mehet zuhanyozni. 39. perc. Lanzafáme teker, nagyon nagy védés! Itt van még egyszer Lanzafáme teker, és kanyarodott a labda a nagy felé, ez volt a vendégek némi szerencséje, akinek ettől függetlenül persze oda kellett vetődnie. 5 perc sincs már hátra az első fél időből. Bőle, hát a hosszúra, van fejes, de van nagy védés is! Varga Roland. Ezt kifejelik első körben. Sigér, ez meg elakad. Szpirovszki. Nagyon jól zár a debreceni védelem. Varga Roland. Ez ügyes. Aztán mellélő. Utolsó perc az első félidőben. Jó, a csúsztatás elmegy azonban a hosszú oldalon. A 48. perc. Élesen középre gól! Lanzafáme fejesével egyenlít a Ferencváros a 48. percben. Az Újpest után a Debrecen kapuját is beveszi az olasz támadó, megszerzi ezzel 5. bajnoki gólját. Varga Roland osztja ki a 2. gólpasszát az idényben, az első 3 fordulót követően ismételten, és Davide Lanzafáme pedig néhány méterre csupán a vendége kapujától kap egy elzárás Blazsistól, lerázza emberét, és aztán
Még ő maga is helyet csinál ehhez a fejeshez. Gyönyörű esernyőt sikér, és aztán lő! Parádés jelenetek, és egy újabb nagy bravúr. Ez pedig az előző gyönyörű megmozdulás Siger Dávidtól. A lövés sem volt csúnya. Haris. Varga. Az óriási passz Könyves helyzetben. Könyves átemeli! Kapufáról kijön! Szécsi! Gól! A 74. percben újra vezet a Debrecen. Szécsi Márk! Óriási paszt kapott Varga Kevintől Könyves. Már a megmozdulás gólt érdemelt volna. De az átlöbbölését követően a hazai kapufa még mentett. De jött Szécsi. És felvarta a léc alá. 2-1 a Debrecennek. Tizedik ferencvárosi sarokrugás. Lanzafáme át is tudja venni. Lanzafáme gól! 2-2! Megint egyenlít az olasz, és megvan a 40. NB1-es gólja Lanzafámének. A 6. ebben a bajnokságban. A 10. ferencvárosi szöglet gólt eredményez. A 2. pontrugás, hiszen egy szabadrugás után most szögletből egyenlít a Fradi, és Lanzafámének arra is van ideje, hogy 5,5 méterre a kaputól lekezelje a labdát. 94. perc, 2-2-nél. Bőle átível a hosszúra, nagy marad a kapujában, nincs lecsorgó, van debreceni felszabadítás, és van egy 2-2-es döntetlen, amely azt jelenti, hogy megmarad a Ferencváros jó sorozata, hiszen 22 bajnoki óta veretlenek, és hazai pályán továbbra sem tudják őket legyőzni most már 1,5 éve. Viszont a Debrecen kétszer is vezetett, 1,5 meccset ember előnyben játszottak a vendégek, de a Ferencváros Lanzafáme 2 góljával kétszer is fölállt, és összességében 21 alkalommal kísérletezett kapura lövéssel, 10-szer ráadásul el is találta azt, úgyhogy nem lehet azt mondani, hogy érdemtelen a pontszerzése, sőt,